Épp 100 éve az Est-újság mozgófilmes melléklettel kezdte gyarapítani profilját. 1918 őszétől a következő év tavaszáig minden héten a lapban megjelenő cikkekhez készítettek mozgóképes híranyagot. Ezt a sorozatot váltotta fel 19 tavaszán a Vörös Riport film, amely már a Tanácsköztársaság híradója volt, és amely annak bukásáig tartott. A híradók kameranegatívját és kópiáit a Tanácsköztársaság leverése után a rendőrség elkobozta és bűnjelként őrizte. Így maradt fenn hiánytalanul csaknem egy évnyi filmkrónika, amelyet most a Magyar Nemzeti Filmarchívum digitalizál, hogy legérdekesebb riportjai alapján hétről hétre megmutathassa, hogyan éltek a magyarok 100 évvel ezelőtt. Az ML-228-as számú angol őrnaszád 1919. január 27-én érkezett Budapestre. A hajó a Dardanellákon, a Fekete-tengeren és az Al-Dunán át egyenesen a tengerről jött hozzánk. Ez volt az első eset, hogy hajó a tenger felől közelítette meg a magyar fővárost. Kíséretében ugyancsak angol hadilobogó alatt jött a Duna Gőzhajózási Társaság Gizella nevű hajója is, amelyet korábban a fegyverszüneti egyezmény értelmében több más gőzössel együtt az Antantnak kiszolgáltattunk. Parancsnoka Rooke angol tengerészkapitány volt, a legénység nagyrészt a régi, kiegészítve néhány angol tengerésszel. Az őrnaszád parancsnoka pedig Bencher tengerész hadnagy volt. Az őrnaszád fedélzetén gyors tüzelőágyúk biztosították a védelmet. Maguk a hajók, melyeknek bár az Ötvös téren jelöltek ki állomást, angol felségterületnek számítottak, így aki a fedélzetükre lépett, az a nemzetközi jog értelmében idegen területen állt. Éppen ezért valószínű, hogy a felvételek a proletár diktatúra hatalomra jutása előtt készülhettek. A hatalomátvétel másnapjára a gőzös eltűnt, és utána már csak kellő távolságból a partról nézhettek farkasszemet a Tanácsköztársaság katonái, az akkor már ellenségnek számító angol naszád legénységével. A Műegyetem főépülete előtti rakpart szakaszon felállított ágyúkról és tüzérekről szóló híranyag 1919. márciusában, minden bizonnyal még szintén 21-e előtt készült. A korabeli sajtóból nem derül ki, hogy milyen okból vezényelték ki erre a helyre a katonákat. Minden esetre öltözékük alapján kizárható, hogy ők már a proletár hatalom átvétel után szerveződő vörös hadsereg kötelékébe tartoznának. Egyikőjük ruháján ugyanis több kitüntetés is látható. A Tanácsköztársaság ideológiája pedig nem ismerte el a rangjelzések és rendfokozatok rendszerét. Miután a Berinkei kormány március 20-án lemondott és a hatalmat a munkástanácsnak adta át, 21-én proklamálták a proletár diktatúrát, és megalakult a forradalmi kormányzó tanács. Így a már jóval korábban, március 23-ára az Országház elé meghirdetett, kormány ellen tüntető kommunista gyűlésnek is más lett a programja. A Magyarországi Szociáldemokrata Párt és a Kommunisták Magyarországi Pártja egyesülésével létrejött a Magyarországi Szocialista Párt. Első nyilvános gyűlésük ugyan 3 órára volt meghirdetve, de már a déli órákban kezdtek gyülekezni a téren az emberek. Közel 100 000 embersereg lett össze. A főbejárat hatalmas lépcsőzetén a pártvezetőség tagjai és a különböző kerületi pártszervezetek főbizalmi emberei foglaltak helyet. A tömeg levet kalappal, meghajtott zászlókkal üdvözölte az ország új vezetőit, köztük a kommunista vezér Kun Bélát és a szociáldemokrata Bokányi Dezsőt. Először Garbai Sándor, a forradalmi kormányzó tanács elnöke szólalt fel. Hangsúlyozta, hogy a Tanácsköztársaság a hatalmát és a jogkörét a proletároktól kapta, kiknek támogatása és elszántsága kell ahhoz, hogy egységes akarattal és törekvéssel megteremthető legyen a proletár állam.
A kommunista vezér, az új forradalmi kormány külügyi népbiztosa büszkén nevezte a nemzetközi proletariátus előharcosainak a magyar proletárságot. Kiemelte azonban, hogy céljaikat csak a diktatúra legszigorúbb eszközeivel tudják majd megvalósítani, ami nem lesz könnyű, de ígérte, hogy aki dolgozik, az kenyeret is kap. Ezután a Szovjet-Oroszország kormányának testvéri üdvözletét tolmácsolta. Szavait hatalmas éjjenzés fogadta. Közben Rácz Laci vezetésével 300 cigányzenész a Marseille-t kezdte játszani, így Bokányi Dezső, a következő szónok csak hosszabb idő múlva juthatott szóhoz. Az új munkaügyi népbiztos a munkások, katonák, földművesek tanácsának, valamint a Vörös Hadsereg megszervezésének szükségességéről beszélt, majd felszólította az embereket, hogy lépjenek be az alakuló Vörös Hadseregbe. Ezután a tér különböző pontjain alkalmi szónokok tartottak beszédeket. A hallgatósággal ismertették a proletár diktatúra előnyeit a régi renddel szemben. A tömeg még sokáig együtt maradt, majd rendbontás nélkül távozott az Országház előtti térről. Az új rendszer a kapitalista gazdasági rendet okolta mindazért a rosszért, amit az országban tapasztalni lehetett. A háborúért is elsősorban az imperialista nagytőkéseket tette felelőssé. Így a legfőbb ellenség ez a társadalmi réteg lett, vagy ahogy a proletár vezetők propaganda szövegeikben nevezték őket, a más munkáján meggazdagodó nagyhasú hadimilliómosok, a félelmetes árdrágítók, az ipari nagyüzemek kényurai. Amint a proletár kormány átvette a hatalmat, nyomban hozzálátott magánvagyonuk elkobzásához, a bérpaloták, bankok, gyárak, bányák, földbirtokok, termelőeszközök kisajátításához.